A fagyos budapesti szél az arcába vágott, éles volt és könyörtelen, mint a Váci utca kövezetén siető tömeg tekintete. Eszter a földön kuporgott, láthatatlan kísértetként egy nyüzsgő, élettel teli világban, amely már régen elfelejtette, hogy ő is létezik. A hideg a vékony kabátján keresztül a csontjáig hatolt, de a megaláztatás égető tüze sokkal jobban fájt. Egy turista, akinek arcán a megvetés és a szórakozottság keveredett, apró pénzt szórt elé a földre, mintha csak egy állatot etetne. Az érmék csilingelve pattogtak a macskakövön, némelyik a sárba gurult. A férfi diadalmasan felnevetett, és a közelébe köpött, a gesztus pedig egy láthatatlan korbácsütésként érte Eszter lelkét. A körülötte lévők elfordították a fejüket, vagy egyszerűen csak átnéztek rajta, mintha a szenvedése csupán egy kellemetlen folt lenne a város tökéletes képén. A lány nem mozdult, csak a földet bámulta, várva, hogy ez a pillanat is elmúljon, ahogy az összes többi. De akkor egy árnyék vetült rá, sötét és impozáns, elzárva a gyenge téli napfényét. Az árnyékhoz egy hang is tartozott, ami nem a szavak, hanem a tettek hangja volt. A drága bőrcsizma koppanása a budapesti kövön idegennek és erőtől duzzadónak hatott, elnyomva a tömeg halk morajlását. A levegő megfagyott, a turista gúnyos mosolya pedig az arcára dermed, ahogy egy magas, széles vállú férfi állt meg előtte. Nem szólt egy szót sem, csupán a jelenléte betöltötte a teret, egyfajta vad, megzabolázhatatlan energiát sugározva. A tekintete, amely a turista szemébe fúródott, hideg volt, mint a Duna vize télen, és olyan mélység rejlett benne, amely veszélyt és megtorlást ígért. A férfi öklét lassan ökölbe szorította, és ez az apró, csendes mozdulat elég volt ahhoz, hogy a gúnyolódók meghátráljanak. A félelem szaga keveredett a forralt bor édes illatával a levegőben. Eszter még mindig nem mert felnézni, de érezte a légkör megváltozását, a feszültség szinte tapinthatóvá vált körülötte, mintha egy ragadozó érkezett volna a védtelen nyáj közé. Az idegen lassan lehajolt, de nem azért, hogy felsegítse a lányt, vagy hogy összeszedje a megalázó alamizsnát, mozdulata kimért és szándékos volt, tele csendes erővel. Felvett egyetlen érmét a sárból, ujjai között tartotta egy pillanatig, mintha mérlegelni annak súlyát, nem a fémét, hanem a megaláztatásét, amit képviselt. Aztán, anélkül, hogy levenné a tekintetét a megrémült turistáról, hagyta, hogy a pénzérme visszahulljon a földre. A koppanás hangosabban csengett a hirtelen támadt csendben, mint egy puskalövés. Egyértelmű üzenet volt, ez a gesztus, ez a megalázó jótékonyság itt érvényét vesztette. Eszter végre felmerte emelni a fejét, de csak a férfi kopott, mégis drága kóboly cizmáig jutott a tekintete. Egy másik világ szimbóluma volt ez, egy olyan világé, amelyben az emberek nem a földön kuporganak alamizsnáért. Ha ez a csendes, de erőteljes pillanat megérintette a lelkedet, iratkozz, hangolódj ránk, hogy részese lehess további sorsfordító történeteknek. A férfi felegyenesedett, és anélkül, hogy Eszterre nézett volna, mély, rekettes hangon megszólalt angolul. Egyetlen szót mondott, amely egyszerre volt parancs és ígéret. Gyere! Nem volt benne kérdés, sem kérés, csak a megkérdőjelezhetetlen elvárás, hogy követni fogják. Azzal megfordult és elindult, széles háta pajsként védte a lányt a bámiszkodó tömeg kíváncsi tekintetétől. Eszter számára a világ egy pillanatra megállt. A választás előtte állt. Maradni a megszokott, rideg biztonságban, az utcák könyörtelen ölelésében, vagy követni ezt az ismeretlen, veszélyes erőt egy bizonytalan jövőbe. A félelem jeges karomként markolt a szívébe, de a férfi lépteinek távolodó hangja egy furcsa, vonzó dallamot játszott. Lassan, fájdalmasan feltápáskodott a idegkörről, hátrahagyva a sárba taposott érméket, és elindult a hatalmas alak után, aki egy pillanatra sem nézett hátra, hogy ellenőrizze, követi-e. Az idegen elvezette őt a nyüzsgő térről be a várnegyed szűk, kanyargó szikátoraiba, ahol a történelem suttogott a régi falakból. A város zajai elhalkultak, helyüket a lépteik visszahangja és a szél szűvítese vette át. A férfi magabiztosan haladt előre, minden lépése céltudatosságot sugározva, mintha pontosan tudna, hova tart ebben az idegen városban. Eszter néhány lépéssel lemaradva követette, egy árnyék, aki a védelmezőjének tűnő alak szötétjében húzotta meg. Megfigyelte a hátát, a viseltes bőrdzseki alatt feszülő izmokat, a mozgásának könnyedségét, amely elárulta, hogy hozzászokott a fizikai fölényhez.
A kontraszt kettő között fájdalmasan éles volt, a férfi a hatalom és az erő megtestesítője, ő pedig egy megtört, jelentéktelen senki, aki rongyokba brúnyolózva próbál túlélni. A levegő nehéz volt a nyírkos kövek és az elmúlás szagától, ami tökéletesen illett Eszter lelkiállapotát. Végül megálltak egy régi bérház súlyos, faragott fakapuja előtt. A férfi zebéből egy kulcot húzott elő, a fém csillanása élesen vágott bele a szörkületbe. Ez volt az igazság pillanata, a küszöb, amely elválasztotta a múltat a jövőtől. Az idegen kinyitotta az ajtót, és félreállt, utat engedve a sötét, csendes lépcsőházba. Nem nézett a lányra, nem sürgette, csak várt. A csend tele volt kimondott kérdésekkel, félelemmel és egy halvány reménysugárral. Mit akar tőle ez a férfi? Miért pont őt választotta? Eszter túlélési ösztöne azt súgta, fusson, tűnjön el a szikátorok labirintusában, ahol legalább ismerte a szabálokat. De a lelke legmélyen lakozó kimerültség erősebb volt. Belenézett a férfi kemény, rezzenéstelen arcába, és nem egy megmentőt látott, hanem egy újfajta, talán még veszélyesebb börtönt. Mégis egy mély lélegzetvétellel átlépte a küszöböt, belépve az ismeretlenbe. A nehéz tölgyfajtó hangtalanul csukódott be mögöttük, elzárva Budapest fagyos éjszakájának zajait és szagait. Eszter egy olyan világba lépett, amelynek létezéséről már majdnem elfeledkezett. A levegő meleg volt, és a tiszta ágynemű, a drága fa és egy halvány, férfias parfüm illata töltötte be. A lába alatt a süppedős szőnyeg puhasága szinte fájdalmas kontrasztban állt a macskakő rideg keménységével, amelyhez a teste már hozzászokott. A lakás tágas volt és csendes, a falakon modern festmények lógtak, a bútorok pedig a visszafogott luxus nyelvén beszéltek. A lány megállt a bejáratban, egy rongyos foltként ebben a makulátlan környezetben, és úgy érezte, minden lélegzetvételével beszennyezi a levegőt. Az idegen férfi levette a bőrcsekijét, és lazán egy székre dobta. Mozdulata a tulajdonos magabiztosságát tükrözte. Eszter számára ez a hely nem menedék volt, hanem egy aranykalitka, amelynek rácsai láthatatlanok, de annál erősebbek. Tekintete egy hatalmas, aranyozott keretű tükörre esett, és a látványtól a lélegzete is elakadt. A nő, aki visszanézett rá, egy idegen volt. Egy beesett arcú, karikás szemű kísértett, akinek hajában ott voltak az utca porának és esőjének nyomai. A bőre fakó volt, a tekintete pedig üres, mintha a lelke már régen elhagyta volna ezt a meggyötört testet. De a tükör mélyén, a jelenlegi nyomorúság rétegei alatt felderengett egy másik arc emléke. Egy fiatal lányé, aki nevet, miközben a Duna felett átsuhanó nyári szél belekap a hajába. Egy egyetemista lányé, aki könyvekkel a karjában siet az előadásra, tele álmokkal és reményekkel. Az a lány hitt a jövőben, hitt az emberekben, és a nyakában viselt egy apró ezüstmedált, ami a nagyanyja ajándéka volt, a szerencse és a védelem ígérete. Az emlék éles volt és fájdalmas, mint egy tördöfés, amely emlékeztette mindarra, amit elveszített. A bukás nem egyetlen pillanat műve volt, hanem egy lassú, kegyetlen erózió. A suttogásokkal kezdődött a folyosókon, az elfordított fejekkel az utcán, azokkal a barátokkal, akik hirtelen már nem ismerték meg. A vádak, mint a mérgező indák körbefonták az életét, megfojtva mindent, ami addig fontos volt. A nevét sárba tiporták, a családja hírnevét tönkretettek egy olyan bűntény miatt, amelynek csak a néma tanúja volt. A nyilvános megségenyülés volt a legrosszabb. Az újságcikkek, a pletykák, az ítélkező tekintetek, amelyek bűnösként kezeltek anélkül, hogy egyetlen szót is szólhatott volna a saját védelmében. Hamarosan az ajtók is bezárultak előtte. Elvesztette az albérletét, a munkáját, a helyét a világban. A társadalom kivetett magából, mint egy idegen testet, és ő egyre lejjebb és lejjebb süllyed, míg végül csak az utca maradt neki, a láthatatlanság rideg menedéke. Az idegen férfi egy halomruhát tett le egy székre. Puha, tiszta holmikat, amelyek illata a normális élet ígéretet hordozta. Vegyél egy forró fürdőt, mondta a hangja, amelyben nem volt szánál, csak tárgyalakos parancs. Eszter bólintott, és a fürdőszoba magányában lassan levette magáról a koszos, szakadt rongyokat, amelyek az elmúlt évek páncéljává váltak.
Ahogy a meztelen bőre találkozott a hűvös levegővel, ujjai ösztönösen a nyakához kaptak, és megszorította az apró ezüstmedált. A fém hideg volt, a felülete a sok viszeléstől szímára kopott, de számára ez a kis tárgy jelentette az egyetlen kapcsolatot azzal a lánnyal, aki a tükörből derengett fel. Ez volt az identitásának utolsó szilánkja, a bizonyíték, hogy valaha létezett egy másik Eszter. A medálba kapaszkodott, mintha az életébe kapaszkodna, egy néma fogadalom, hogy nem hagyja ezt a férfi, vagy bárki más elvegye tőle az utolsó dolgot, ami még a sajátja. Amikor kilépett a fürdőszobából, tisztán és a férfi ruháiba öltözve, az ételillata fogadta. Az asztalon gőzölgő levés és friss kenyér várta. Clay már evett, csendben a tekintetét a tányéraira szegezve. Eszter leült vele szemben, és a gyomra görcsbe rándult az éhségtől. Hetek óta nem látott igazi ételt. Mégis, amikor a kanalat a kezébe vette, valami megváltozott benne. Nem vette rá magát az ételre, mint egy kiéhezett állat. Lassan, kimért mozdulatokkal evett, a hátát egyenesen tartva, ahogy egyszer régen tanulta. Minden falat egy apró lábadás volt a sorsa ellen, egy csendes üzenet ennek a rejtőjes férfinak, hogy ő több, mint egy utcalány, akit megmentett. Ő Eszter, és a lelke mélyén még mindig él az a nő, akit a világ el akart temetni. Clay felnézett, és a szemében egy pillanatra a meglepetés villanzata rátszott. Talán többet látott benne, mint egy egyszerű eszközt a céljai eléréséhez. Az éjszaka csende nehéz takaróként borult a lakásra. A szoba, amit kapott, kevésné volt, az ágy puha és hívogató, az ablakból pedig a kivilágított város fényei ragodtak, mint egy márex szétszórt gyámánt. De a szépség csapdát rejtett. Az ablakot nem lehetett teljesen kinyitni, és az ajtón lévő zár modern és bonyolult volt, egyértelművé teve, hogy a szabadsága csak illúzió. Eszter lefeküdt a friss illatú ágyneműre, de a teste feszült maradt. Hozzászokott már az utca zajaihoz, a távoli szirénákhoz, a rézek kiabálásokhoz, amelyek a túlévés megszokott háttérzenéjévá váltak. Itt a csend fülszikető volt, tele kimondatlan fenyegetésekkel és megválaszolatlan kérdésekkel. Tudta, hogy elcserélte a nyílt, őszinte veszélyt egy sokkal alattamosabb fogságra. Bezárta a szemét, de az alvás nem jött el, csak a félelem sötét hárnyai táncoltak a gondolataiban. A vacsora utáni csend sűrű volt és nehéz, mint a Dunára ereszkedő köd. Clay nem mozdult, csak ült az asztalnál, ujjai egy pohár vizet szirógattak, de a tekintete Eszteren pihent, élesen és kutatón. Nem volt benne szánalom, sem gyengétség, csupán egyfajta hideg, analitikus kíváncsiság, mintha egy bonyolult rejtvényt próbálna megfejteni. Eszter úgy érezte, ez a pillantás lemezteleníti, áthatol a kölcsönkapott ruhákon, a tiszta bőrön, és egyenesen a lelkébe lát, ahol a félelem és a büszkeség maradéka vívta elkeseredett harcát. A férfi végül megtörte a csendet, a hangja mély volt és rezonált a halk szobában, elhesegetve a nyugalom utolsó morzsáit is. Nem a múltjáról kérdezte, nem arról, hogyan került az utcára. A kérdése sokkal egyszerűbb, mégis sokkal mélyebbre vágó volt. Mi a neved? kérdezte, és a szavak súlya lehorgonyozta Esztert a székébe, megfosztva minden menekülési gondolattól. A lány ajkai megremegtek, de nem jött ki rajtuk hang. A neve volt az utolsó dolog, ami igazán a sajátja volt, egy láthatatlan kapocs ahhoz a lányhoz, aki valaha volt, aki álmokat dédelgetett és hitt a jövőben. Kimondani a nevét ennek az idegennek olyan lett volna, mint átadni neki a kulcsot a lelke legrejtettebb zugaihoz. De a férfi tekintete nem tágított, várt türelmesen, mint egy ragadozó, amely tudja, hogy a zsákmánya már nem menekülhet. Eszter végül egy mély lélegzetet vett, és a neve, mint egy rég elfeledett dallam, halkan és rekedten hagyta el az ajkait. Eszter. Clay bólintott, egy apró, szinte észrevehetetlen mozdulattal, de a szemébe valami megváltozott. Mintha a névvel együtt a lány lénye is testet öltött volna előtte. Lassan felállt, és a mozdulataiban benne volt az a megzabolázhatatlan erő, amit Eszter már az utcán is érzett. Felé indult, és a köztük lévő távolság zsugorodásával a levegő szinte szikrázni kezdett a feszültségtől. Megállt előtte olyan közel, hogy Eszter érezte a testéből áradó meleget és a tiszta ing, a bőr és a hideg éjszaka illatának keverékét.
Ez a közelség egyszerre volt félelmetes és egy furcsa, tiltott módon vonzó. A lány ösztönösen hátrébb húzódott a székébe, de nem volt hová mennie. Clay nem érintette meg, mégis a jelenléte szinte fizikai nyomást gyakorolt rá. A férfi tekintete lefelé siklott, és megállapodott a nyakában lévő vékony ezüstláncon, amelyen az apró medál pihent. Mi az? kérdezte, a hangja most halkabb volt, de a kérdés élessége egy tördöfésként érte. Ez a medál volt az egyetlen tárgy, ami megmaradt a régi életéből, egy emlék a szeretetről és a biztonságról. Az, hogy a férfi észrevette, hogy rákérdezett, egy durva behatolás volt a magánszférájába, egy olyan határ átlépése, amelyet Eszter kétségbe esetten próbált védeni a világ elől. A félelem helyét egy pillanatra a düh forró hulláma vette át. Eszter felemelte a fejét, és a tekintete találkozott a férfiével. A szemében, amely eddig csak a reménytelenséget tükrözte, most egy apró, dacos szikra gyúlt. Szemmé, ami magára tartozna, sziszegte, és a szavak ereje még őt magát is meglepette. A szobában megfagyott a levegő. Clay arca megkeményedett, a szeme összeszűkült, és Eszter látta benne a hideg, számító üzletembert, aki nem tűr ellentmondást. Egy pillanatra azt hitte, a férfi megragadja, vagy a dühe más erőszakos formában tör ki. De ehelyett valami más történt. A férfi arcán átsuhant egy kifejezés, amit a lány nem tudott hova tenni. Nem harag volt, és nem is megvetés. Mintha a lány váratlan ellenállása meglepette volna, sőt, talán még egyfajta vonakodó tiszteletet is ébresztett benne. A hatalmi játszama egy pillanatra megakadt, és a csendben mindketten a másik reakcióját mértek fel. Ahelyett, hogy letörte volna az ellenállását, Clay egy lépést hátrált, megtörve a folytogató közelséget. A kemény vonások az arcán meglágyultak, és a szemébe egy pillanatra mély, ősi szomorúság költözött. Elfordította a tekintetet, és az ablakon át a kivilágított városra nézett, mintha a fényekben keresne valamit. Mindenkinek van valamije, amihez ragaszkodik, mondott halkan, és a hangjában olyan fáradtság csengett, ami túlmutatott a fizikai kimerültségen. Ösztönösen a halántékához emelte a kezét, és megérintett egy halvány, alig látható forradást a bőrén. A gesztus gyors volt, szinte észrevehetetlen, de Eszter számára olyan volt, mint egy kulcslyuk, amelyen keresztül bepillanthatott a férfi páncélja mögé. Abban a pillanatban a félelmetes cowboy, a rejtélyes megmentő eltűnt, és a helyen csak egy férfi állt, aki a saját démonaival küzd, a saját sebeit hordozza. Ez a váratlan szebeződtség megváltoztatott mindent. A félelem, ami eddig Eszter minden gondolatát megbíznította, lassan oldódni kezdett, és a helyét egy zavaros, összetett érzés vette át. Nem volt bizalom, de már nem volt tiszta rettegés sem. Inkább egyfajta kényszerített empátia egy másik megtört lélek iránt. Felismerte, hogy ez a férfi, aki annyira más világból jött, talán nem is áll olyan távol tőle. A csend, ami újra rájuk telepedett, már nem volt ellenséges. Tele volt kimondott történetekkel, megosztott fájdalommal és egy lehetetlen kötelék halvány veszélyes ígéretével. A láthatatlan túlélő és a könnyörötlen vadász találkoztak a senki földjén, ahol a sebek közös nyelvet beszéltek, és egy olyan kapcsolat kezdett szövődni közöttük, amelynek erejét még egyikük sem mérhette fel. A Source kereke egyet fordolt, és mindketten érezték, hogy az életük visszavonhatatlanul megváltozott. A következő reggel fényei élesen és könyörtelenül szűröttek be a hatalmas ablakokon, aranyporral vonva be a luxuslakás minden egyes tárgyát. A csendet csak egy távoli telefonbeszélgetés halk moraja törte meg. Eszter az ajtófélfának támaszkodva figyelte Clayt, aki a nappali közepén állt, háttal neki, és angolul beszélt. A hangja éles volt és parancsoló, mint egy tábornoké, aki a csapatait irányítja. Minden szava a hatalomról és a kontrollról tanúskodott. Egy olyan világról, amelyben a parancsokat kérdés nélkül teljesítik. A lány nem a szavakat értette, hanem a mögöttük rejlő energiát. Az előző éjszaka sebezhetősége eltűnt a férfiból, és a helyét újra a hideg, számító üzletember vette át. Eszter szíve összeszorult, de a félelem helyett egy új, fagyos elszántság költözött bele. Nem lesz egy bábú a játszmájában. A rongyos túlélő helyett egy másik nő ébredt fel benne, egy olyan, aki megtanulta, hogy a csend és a dac a legélesebb fegyverek lehetnek a hatalommal szemben.
Amikor Clay letette a telefont, megfordult, és a tekintete azonnal megtalálta a lányt. Az arcán nem látszott meglepetés, mintha végig tudta volna, hogy ott áll. Egy drága selyemköntöst nyújtott felé, amelynek anyaga úgy omlott alá a kezében, mint a folyékony éjszaka. Vedd fel, mondta, a hangja tárgyilagos volt, nem parancs, de nem is kérés. Egyértelmű elvárás. Eszter azonban nem mozdult. A tekintetét a férfi szemébe fúrta, és lassan, kimért mozdulattal megrázta a fejét. Ez az apró gesztus, ez a néma nemetmondás hangosabban csengett a csendes szobában, mint egy kiáltás. A levegő megfagyott közöttük. Clay arcán egy pillanatra átsuhant az értetlenség, majd a bosszúság árnyéka. Hozzászokott, hogy az akaratát érvényesíti, hogy a világ az ő szabályai szerint működik. Eszter csendes ellenállása egy hajszálrepedést okozott ezen a tökéletesen felépített homlokzaton. Egy apró, de jelentőségtelen lázadás volt a felkínált aranykalitka ellen. A férfi lassan leengedte a kezét, a selyemköntös a padlóra hullott, egy sötét tócsaként a drága parkettán. Közelebb lépett, és a domináns jelenléte betöltötte a teret, megpróbálva visszaszerezni az irányítást. Nem érted, Eszter, én mentettelek meg. Az én házamban vagy, az én szabályaim szerint élsz. A szavai ostorcsapásként értek, céljuk az volt, hogy emlékeztessék a lány a helyzetére, a teljes kiszolgáltatottságára. De ahelyett, hogy meghátrált volna, Eszter felemelte az állát. A hangja, amikor megszólalt, halk volt, de olyan éles, mint az üvegszilánk. Maga nem megmentett, maga megvásárolt egy problémát, és most nem tudja, mit kezdjen vele. A szavak a levegőben lógtak, visszavonhatatlanul. Ez volt az első alkalom, hogy nyíltan szembeszállt vele, hogy a megalázott áldozatból egyenrangú ellenféllé lépett elő a kettejük között zajló néma háborúban. A játszma megkezdődött, és a tét sokkal nagyobb volt, mint bármelyikük gondolta volna. Clay arcizma megfeszült, a szeme összeszűkült, és egy pillanatra Eszter azt hitte, a férfi dühe fizikai formát ölt. De ehelyett egy sötét, keserű mosoly jelent meg az ajkán. Talán igazad van, mondta, a hangja mély és veszélyes volt. De ne felejtsd el, hogy ebben a házban még a lázadás is az én engedélyemmel történik. Ezzel megragadta a karját, az ujjai acélos satuként zárultak a bőrére. Nem volt durva, de a gesztusban benne volt a nyers, megkérdőjelezhetetlen erő. Odavonzolta a hatalmas panoráma ablakhoz, amely a Dunára és a kora reggeli fényben fürdő városra nézett. Nézd ki! Ezt látod? Ez az én világom. Egy világ, ahol az emberek, mint te, láthatatlanok. Vissza akarsz menni oda? A sárba, a hidegbe, a megvetésbe? Mert egyetlen szavamba kerül, és újra ott találod magad. A fenyegetés egyértelmű volt, a választás pedig kegyetlen. A fogság luxusa vagy a szabadság nyomora. Eszter a lélegzetét is visszafolytotta, ahogy a férfi teste a hátának feszült, a melegsége és a közelsége egyszerre volt folytogató és riasztóan intim. A szorítása a karján nem lazult. A lány a csillogó városképet nézte, a hideket, a parlament fenséges kupoláját. Egy olyan világot, amely kivetette magából. Clay azt hitte, a látvány és a fenyegetés megtöri, de tévedett. A lány lelkében valami megkeményedett. A félelem átadta a helyet a hideg dühnek. Lassan a férfi felé tornulta a fejét, a tekintete jeges volt és megvető. Inkább lennék láthatatlan ott lent, a saját világomban, suttogta, a szavai élesen hasítottak a csendbe, mint egy kiállított tárgya tiédben. Clay szorítása egy pillanatra megereszkedett, mintha a lány szavai arcon csapták volna. A szemében a diadalmas magabiztosság helyét a döbbenet vette át. Nem számított erre a méltóságra, erre a törhetetlen büszkeségre, egy nőtől, akinek látszólag semmiesen maradt. A férfi hirtelen elengedte, mintha a lány érintete megölgette volna, és egy lépést hátrált. Az arcán zavar és egyfajta vonakodó csodálat keveredett. Ez a nő több volt, mint egy eszköz, több, mint egy tanú. Egyenrangú ellenfél volt, akinek a lelke nem volt eladó. A hatalmi dinamika egy pillanat alatt megfordult. Clay volt az, aki most sebezhetőnek tűnt, akit kizoknottak a magabiztosságából. Némán megfordult és kiment a szobából, de a távozása nem a győzelem, hanem a visszavonulás gyele volt. Eszter egyedül maradt az ablak előtt, a teste remegett a feszültségtől, de a lelkében egy rég elfeledett érzés ébredezett. Az erő.
Rájött, hogy a férfi talán elvehette a szabadságát, de a lelkét soha. Ez a felismerés volt az első lépés egy olyan úton, amely mindkettőjüket egy sokkal veszélyesebb és mélyebb összecsapás felé vezeti, ahol a büszkeség és a vágy egymásnak feszül. A keleti pályaudvar monumentális csarnoka visszhangzott az élettől, a hangos bemondó monoton hangja, a vonatok féma-fémen csikorgó zaja és az ezernyi ember morajlása egyetlen lüktető egészé olvadt össze. Eszter egy padon ült, egy csésze forró teát szorongatva a kezében, a meleg gőz az arcába csapott, és egy pillanatra szinte elfelejtette a fagyos éjszakákat. Clay mellette állt, csendes, sziklaszilárd jelenléte egyfajta törékeny biztonságérzetet nyújtott neki. A tiszta, puha pulóver, amit viselt, még mindig idegennek érződött a bőrén, egy másik életkelléke volt. Felnézett a hatalmas órára, és egy pillanatra elhitte, hogy az idő talán valóban új irányt vehet. De akkor a tömegben megpillantott egy arcot. Egy arcot a múltból, amelyet minden rémálmában újra és újra látott. A férfi szeme azonnal rátalált, és a mosoly, ami az ajkára ült, nem a felismerésé, hanem a diadalé volt. A forró tea hirtelen jéghideggé vált a kezében, a csarnok zaja pedig elhalkult, helyét a szívében dobogó vér dübörgése vette át. A férfi nem volt egyedül. Egy másik, ugyanolyan fenyegető alak kíséretében indultak el feléjük, mozgásuk kimért volt és ragadosos-szerű, ahogy a gyanútlan utasok között utat törtek maguknak. Clay azonnal megérezte a veszélyt, teste megfeszült, és ösztönösen egy lépést tett Eszter elé, mintha a puszta testével akarna megvédeni a láthatatlan fenyegetéstől. A férfiak megálltak előttük, és a magasabbik, akit Eszter felismert, mézes-mázos, gúnyos hangon szólalt meg magyarul, a szavai mérgezett nyilakként fúródtak a lány fülébe. Nicsak, kit látnak szemeim, a kis patkány előbújt a csatornából. A szavak nem csak sértőek voltak, de magukban hordozták az erőszak ígéretét, a múlt minden fájdalmát és megalázatását. Eszter teste jéggé dermedt, a lélegzete elakadt a torkában. Úgy érezte, mintha egy láthatatlan hurok szorulna a nyaka köré, visszarántva abba a sötétségbe, amelyből azt hitte, talán van kiút. Clay mély, parancsoló hangon szólalt meg angolul, de a szavai leperegtek a férfiakról, mint víz a viaszos vászonról. Azok csak nevettek, egy megvető, fölényes nevetéssel, amely visszhangzott a csarnokban. Nem ért angolul a barátod, angyalkám? Kérdezte a férfi Esztertől, miközben továbbra is Clayt bámulta, mintha csak egy bosszantó akadály lenne. Mondd meg neki, hogy ez a mi játszmánk. A helyzet egyre feszültebbé vált, az emberek elkezdtek felfigyelni rájuk, kíváncsi, de távolságtartó kör alakult ki körülöttük. Clay ereje, ami az utcán olyan megkérdőjelezhetetlennek tűnt, itt, ebben az idegen közegben, egy idegen nyelven folytatott harcban semmivé foszlott. Egyedül volt, egy olyan csatában, amelynek a szabályait nem ismerte, és az arcára kiülő tehetetlen düh csak olaj volt a tűzre a támadók számára, akik élvezték a hatalmukat és a helyzet minden egyes megalázó pillanatát. A pillanat törékeny csendjét a férfi hirtelen mozdulata törte meg. Megragadta Eszter karját, ujjai satuként mélyedtek a bőrébe, és kirántotta őt Clay védelmező árnyékából. A tömeg felé fordította és elkiáltotta magát, a hangja betöltötte a csarnokot. Ezt a nőt látjátok? Egy közönséges tolvaj és hazug, tönkretette egy becsületes ember életét, és most egy külföldi szoknyája mögé bújik. A vádak ostorcsapásként érték a lányt, minden szó egy újabb szög a nyilvános megszégyenítés koporsójága. A férfi a zsebébe nyúlt, és egy márék apró pénzt szórt Eszter lába elé. Az érmék csilingelve pattogtak a piszkos kőpadlón, ugyanaz a hang, ami a legelső találkozásukat kísérte, de most 100-szorosan fájt. A bámészkodók tekintete egyszerre volt kíváncsi és megvető, egyetlen arc sem tükrözött szánalmat. Eszter egyedül állt a világ közepén, meztelenre vetköztetve a ségyentől. A túlélési ösztön, amely oly sokáig életben tartotta az utcán, most átvette az irányítást. Eszter egyetlen gondolata a menekülés volt. Kirántotta a karját a férfi szorításából, és anélkül, hogy Clayre vagy bárki másra nézett volna, futásnak eredt. Belevezett a tömegbe, a teste utat tört magát az ember áradatban, miközben a fülében a férfi gúnyos nevetése és a vádak visszahangzengett. A futása nem volt a szabadságba való szökés, hanem a bűnösség néma beismerése a bámészkodók szemében.
Clay tehetetlenül nézte, ahogy a lány eltűnik a távolban, az arcán a düh, a frusztráció és a kudarc fájdalma pájdalmas keveréke látszott. Először, amióta találkoztak, cserben hagyta őt. A védelmező, a megmentő kudarcot vallott, és a játszma, amit oly magabiztosan irányított, egy pillanat alatt kicsúszott a kezei közüle, otthagyva őt egyedül a megalázatás és a vereség csata terén. Eszter addig futott, amíg a tüdéje éget nem kezdett, és a könnyek elmostak előtte a világot. Egy szűk, szemetes sziklárban kötött ki, távol a pályaudvar zajától, ahol a rottadás és a vizelet szaga csapta el orrát. A falnak csúszott, a teste remegett a soktól és a kimerültségtől. A tiszta ruha, amely egy új kezdet ígéretét hordozott, most piszkos és idegen volt rajta, egy hazugság, amelyet viselt. A remény apró szikrája, amit Clay gyújtott benne, kialudt, és a helyén csak a megalázatás és a kilátatlanság szűk, hideg hamja maradt. Visszakerült oda, ahonnan jött, de a helyzete most sokkal rosszabb volt. Már nem volt láthatalan. Az ellenségei tudták, hol van, és a világ látta őt a leggyengébb, legkiszolgáltatottabb pillanatában. Ez volt a végső zuhanás, a pont, ahonnan már nem hitt abban, hogy valaha is fel lehet állni. Ha átérzed Eszter fájdalmát és Clay tehetetlenségét, oszd meg velünk a gondolataidat a hozzászólásokban, és nézd meg a következő részt, hogy kiderüljön, van-e még remény a megbocsátásra. A város sötét erei, a sikátorok és elhagyatott udvarok újra Eszter otthonává váltak. Egy roskadozó épület lépcsőfordulójában húzta meg magát, ahol a szél süvítése és a távoli villamosok csikorgása volt az egyetlen társasága. A hideg már nem a bőréig, hanem a lelke legmélyéig hatolt, de a legfájdalmasabb a csend volt. Egy olyan csend, ami Clay lakásának meleg, biztonságot sugárzó csendje után fülsiketítőnek és üresnek hatott. A pályaudvaron átélt megaláztatás képei újra és újra leperegtek a szeme előtt. A gúnyos arcok, a földre szórt érmék és Clay tehetetlen, dühös tekintete. A férfi, aki egy pillanatra a védelmezőjének tűnt, cserben hagyta. A remény, amit egy rövid időre a szívébe csempészett, most csak egy keserű ízt hagyott a szájában. A rongyos kabátja zsebében megszorította a medált. A fém hideg volt, mint a valóság, amely visszarántotta őt a mélybe, emlékeztetve, hogy a világában a megmentők nem léteznek. Clay a luxuslakás néma falai között járt fel alá, mint egy ketrecbe zárt ragadozó. A csend, amely korábban a hatalmát és a kontrollját szimbolizálta, most a kudarcát visszhangozta. Minden tárgy Eszterre emlékeztette. A földön heverő selyemköntes, a megkezdett csésze tea az asztalon, a fürdőszobában hagyott szappan hálvány illata. A panoráma ablakból a város fényei hidegen és közömbösen ragyogtak, mintha kigúnyolnák a tehetetlenségét. A pályaudvari jelenet újra és újra lejátszódott a fejében. Nem a férfiak arcát látta, hanem Eszterét. Azt a pillanatot, amikor a lány szemében a félelem átadta a helyét a teljes reménytelenségnek, mielőtt elmenekült. A férfi ökölbe szorította a kezét, a dühe nem az ellenségei, hanem önmaga ellen irányult. Meg akarta védeni, de a hatalma és a pénze semmit sem ért abban a helyzetben. A csendben egyedül maradt a bűntudattal és egy olyan ürességgel, amit már rég nem érzett. Ahogy az órák vánszorogtak, Eszter dermedt zsibbadtsága lassan átadta a helyét egy hideg, tiszta gondolatnak. A falnak dőlve figyelte az utcán elhaladó embereket, a nevetésüket, a gondtalan mozdulataikat, és rájött, hogy a fájdalom, amit érez, nem csak a megaláztatásból fakad. Egy része Clay miatt fájt. Haragudott rá, amiért reményt adott neki, amiért egy pillanatra elhitette vele, hogy létezhet másfajta élet is. De a harag alatt ott volt valami más is, egy furcsa, vonakodó hiányérzet. Visszagondolt a férfi tekintetére, amikor a hegről beszélt, arra a rövid, őszinte pillanatra, amikor a páncélján repedés támadt. A távolság és a csend most más megvilágításba helyezte a férfit. Már nem csak egy rejtményes megmentő vagy egy veszélyes fogvatartó volt, hanem egy másik sebzett lélek, aki a saját démonaival küzd. Ez a felismerés nem hozott vigaszt, de egyfajta keserű megértést igen, ami összekötötte őket a távolság ellenére is. Clay megállt a tükör előtt, de nem a saját képét látta, hanem Eszterét, ahogy a lány a legelső este visszanézett rá a tükörből. Egy riad, megtört kísértett, akinek a szemében mégis ott pislákolt a büszkeség szikrája. Ez a szikra volt, amit ő kioltotta a pályaudvaron.
A küldetése, a családja igazságáért folytatott harc hirtelen értelmet vesztett. Mi értelme volt az igazságnak, ha közben tönkretesz egy ártalan életet, ha ugyanazt a kegyetlenséget alkalmazza, ami ellen harcolni indult? A csendben hallani vélte a lány hangját, ahogy dacosan kimondta a nevét, ahogy szembeszállt vele. Rájött, hogy Eszter ellenállása nem ellene irányult, hanem a Source ellen, ami mindkettőjüket egy közös, sötét múltba láncolta. A férfi lehúnyta a szemét, és a lelkében egy rég eltemetett érzés tört felszínre, a felelősség. Már nem a bosszú hajtotta, hanem a jóvátétel kényszere. Az éjszaka hidege lassan visszahozta Esztert a jelenbe. A félelem még mindig ott mardosta a gyomrát, de már nem bénította meg. A túlélési ösztön, ami évekig vezérelte, most új erőre kapott. Túlélte a családja elvesztését, túlélte a társadalom megvetését, és túlélte az utcák könyörtelenségét. Túlfogja ezt is. Felállt a hideg kőről, a végtagjai elgémberedtek, de a mozdulatában volt valami újfajta elszántság. A futásnak vége. A rejtőzködésnek vége. Nem várhatott többé egy megmentőt, aki aztán cserben hagyja. A válaszok, a szabadság kulcsa a saját múltjában rejlett, abban a titkon, ami elől menekült. Ha szembe kell néznie azokkal a férfiakkal, akkor szembe kell velük, de a saját feltételei szerint. A csend, ami eddig a magányát szimbolizálta, most a gondolatai tisztáságát jelentette. Egyedül volt, de talán most először igazán a saját erejére támaszkodhatott. A lakásban a csendet egyetlen határozott mozdulat törte meg. Clay felkapta a székről a bőrcsekéjét. Az arca kemény volt, a szeme pedig olyan éles, mint egy ragadozóé, amely a zsákmányát keresi. De a tekintetében már nem a hideg számítás, hanem egyfajta elkeseretett elszántság tükröződött. Nem maradhatott tovább ebben az arany kalikában, a tehetetlenség börtönében. Meg kell találni Esztert. Nem a küldetése miatt, nem a bosszúért, hanem a lányért magáért. Tartozott neki ennyivel. Tartozott neki a biztonsággal, amit megígért, és a védelemmel, amiben kudarcot vallott. Elindult az ajtó felé, a léptei hangosan koptak a csendben. Amikor kinyitotta az ajtót és kilépett a fagyos budapesti éjszakába, nem egy vadász indult útnak, hanem egy férfi, aki a saját megváltását kereste egy elveszett lány megmentésében. A távolság és a csend véget ért. A hajsza egy új, sokkal személyesebb fejezete kezdődött. Clay a város sötét, fagyos artériáiban kereste őt, a sikátorok és elhagyatott udvarok labirintusában, amelyek a hajléktalanok láthatatlan királyságát alkották. Nem a hatalmát vagy a pénzét használta, nem bérelt fel magánnyomozókat, gyalog járt, egyedül, a bőrcsizmája visszhangzott a nedves macskakövön, és minden lépésével egyre mélyebbre merült abba a világba, ahonnan a lányt kiragadta. A hideg a csontjáig hatolt, a levegőben a kétségbeesés és a rothadász szaga terjengett, és a férfi lelkében a bűntudat éles, forró tüskeként feszült. Eszter arcát látta minden sötét kapuajban, hallotta a dacos hangját a szél süvítésében. Ez a hajsza már nem a bosszúról szólt, nem egy régi sérelem jóvátételéről. Ez a keresés egyfajta vezeklés volt, egy néma bocsánatkérés azért, mert cserben hagyta. A küldetése elvesztette a jelentőségét, és a helyét egyetlen, égető szükséglet vette át. Újra megtalálni a nőt, aki egyetlen pillantásával képes volt megrepeszteni a gondosan felépített páncélját. Eszter egy túlzsúfolt, rosszul fűtött menedékhely félhomályában kuporgott, a testek és a nedves ruhák szagával körülvéve. A fizikai kényelmetlenség azonban eltörpült a lelkében dúló vihar mellett. A futásnak vége volt, a rejtőzködés már nem volt opció. Lassan, szinte szertartásos mozdulattal benyúlt a kopott kabátja belső titkos zsebébe, és előhúzott egy kis, megviszelt bőrpénztárcát. Nem pénz volt benne, hanem az élete záloga. Egy megsárgult, összehajtogatott levél és egy apró, patinás kulcs. A levél egy vallomás volt, egy haldokló férfi utolsó szavai, amelyek tisztázták Eszter nevét, és megnevezték az igazi bűnösöket abban a bűntényben, ami tönkretette az életét. A kulcs egy pályaudvari csomagmegőrző szekrényét nyitotta, ahol a döntő bizonyíték rejtőzött. Ezek a tárgyak voltak az átka és az egyetlen reménye. Ahogy az ujjai megszorítottak a hideg fémet és a törékeny papírt, érezte, ahogy a félelem helyét egy jeges, kristálytiszta elszántság veszi át a szívében. Clay végül meglátta őt egy piszkos ablaküvegen keresztül.
A lány egy sarokban ült, a tömegtől elkülönülve, egy magányos sziget a szenvedés tengerében. A férfi szíve hevesen dobbant a mellkasában. Olyan törékenynek tűnt, mégis volt valami új, szinte harcias tartás a módjában, ahogy a vállát egyenesen tartotta. Clay nem rontott be, nem fedte fel magát. Visszahúzódott az árnyékba, és a fagyos éjszakában várt, a türelme egyfajta néma imádsággá vált. Aztán tett valamit, ami teljesen idegen volt a természetétől. Odament egy éjjel-nappali bódóhoz, és perceken belül a menedékhely egyik önkéntesének a kezébe nyomott egy gőzölgött teát és egy tábla bontatlan étcsokoládét. Nem üzent semmit, nem fűzött hozzá magyarázatot. Ez a gesztus nem a gazdag megmentőjé volt, aki alamizsnát osztagat, hanem egy férfié, aki szavak nélkül próbált bocsánatot kérni, egy apró, meleg darabkát nyújtva a normális életből, amit elvett tőle. Amikor Eszter megkapta a forró italt és a csokoládét, az első ösztöne az elutasítás volt. A gyanakvás mélyen a csontjaiba ivódott, és minden kedves gesztus mögött csapdát sejtett. De ahogy a gőzölgő csésze melege átjárta a fázó ujjaiban, valami megmozdult benne. Kíváncsisága erősebb volt a haragjánál. Az ablakhoz lépett, és kinézett a sötét utcára. Meglátta Clayt, aki a szemközti falnak támaszkodva állt, a kabátja gallarját falahajtva a metsző szél ellen. Nem a magabiztos, domináns férfi volt, akit megismert, hanem egy magányos alak, aki osztott vele az éjszaka hidegében, a várakozás bizonytalanságában. Ez a kép, a férfi csendes, kitartó jelenléte többet mondott minden szónál. Nem parancsolni akart, nem birtokolni, várt, és ebben a várakozásban volt valami őszinte, valami, ami áttörte a bizalmatlanság jeges valát. Eszter lassan kortyolt a forró teából, és a melegség nem csak a testét, de a lelkét is elérte egy pillanatra. A törékeny csendet egy ismerős, fenyegető alak törte meg, aki a sikátor végén bukkant fel. A férfi a pályaudvarról, akinek gúnyos szavai még mindig Eszter fülében csengtek. Diadalmas mosolyggal az arcán indult el a menedékhely bejárata felé, a léptei hangosak és magabiztosak voltak a csendben. Clay azonnal mozdult. Egyetlen folyamatos mozdulattal lépett ki az árnyékból, és megállt a támadó és az ajtó között, a teste egyélpajsként feszült meg. Nem volt fegyver a kezében, a tekintetében nem volt félelem, csak hideg, megrendíthetetlen elszántság. Nem nyúlsz hozzá, mondta, a szavak döcögően, idegen akcentussal jöttek, de a súlyjuk letaglózó volt. Ez a pillanat mindent megváltoztatott. Clay nem a tanúért, nem a küldetésért áltott. Eszterért áltott, a saját testét ajánlatva felvédelemmül egy olyan harcban, amit szinte biztosan elveszíthetett. Ez a hősies, önfeláldozó gesztus volt a legőszintebb vallomás, amire a férfi valaha is képes volt. Eszter az ablakból nézte a jelenetet, a lélegzete elakadt. Látta a nyers erőt Clay testtartásában, a védelmező dühöt a szemében, és megértett mindent. A férfi nem az ellensége volt, soha nem is volt az. Ő volt az egyetlen szövetségese ebben az elátkozott világban. Amikor a támadó rárontott Clayre, és a küzdelem brutális valósággá vált, Eszter nem habozott tovább. A félelem, ami évekig megbénította, elpárolgott, és a helyét egy forró, tiszta harag vette át. Megszorította a levelet és a kulcsot a zsebében, és kirontotta a menedékhely ajtaján. Nem elmenekült a veszély elől, hanem belerohant, egyenesen a küzdelem középpontjába. Megragadta Clay karját, az érintése szilárd és sürgető volt. A szemébe nézett, és a hangja, amikor megszólalt, erősebb volt, mint valaha. Gyere, tudom, hol van a bizonyíték. Ebben a pillanatban a megmentett lányból megmentő lett, és a közös menekülésük egy új, közös harc kezdetét jelentette. A végtelen alföld csendje nehéz takaróként borult a magányos tanyára, elnyelve a város zaját és a menekülés adrenalinját. A szél a nádasban suttogott, a hangja egyszerre volt vigasztaló és kísérteties. Bent a régi parasztházban a tűz ropogása volt az egyetlen hang, narancsárga fényével melegre festve a szoba repedezett falait és a két hallgatag alakot. Eszter a tűzhelye lett kuporgott, a lángok táncát nézte, de valójában a múlt képeit látta leperegni. A zsebében még mindig érezte a kulcs hideg fémjét és a levél törékeny papírját, a terhet, amit oly sokáig egyedül cipelt. Clay a szoba túlsó végében állt, az árnyékban, tiszteletben tartva a lány csendjét. Nem volt már benne a vadász türelmetlensége, sem a megmentő fölénye.
A testtartása a vereség és a bűnbánat néma beismerése volt. Egy férfié, aki ráébredt, hogy a játszmában, amit elkezdett, a saját lelkét tette fel tétnek, és majdnem elveszítette. Clay végül megtörte a csendet, a hangja mély volt és rekedt a kimondatlan szavaktól, elvesztette azt a parancsoló élt, amihez Eszter hozzászokott. Nem a bizonyítékról kérdezett, nem a küldetéséről beszélt. Felé fordult, és a tekintete, amely a tűzfényében csillogott, sebezhető volt és nyers. Hibáztam, Eszter, mondta, és a szavak súlya lehorgonyzott a szoba nehéz levegőjében. Amikor megláttalak az utcán, csak egy eszközt láttam benned, egy kulcsot a múltamhoz. Azt hittem, megmenthetlek, de valójában csak felhasználni akartalak a saját háborúmban. Elhallgatott, a szavaiért küzdött, mintha minden egyes szó egy üvegszilán lenne, amit a torkából kell kihúznia. De amikor a pályaudvaron láttam a rémületet a szemedben, és tudtam, hogy én okoztam, akkor értettem meg. Nem a küldetésem a fontos, hanem te. Nem kért megbocsátást, mert tudta, hogy arra nincs joga. Csak a puszta, fájdalmas igazságot tárta fel. Eszter lassan felé fordult. A férfi vallomása nem oldotta fel a lelkében lévő görcsöt, inkább csak mélyebbre vágott, feltépve a régi sebeket és megerősítve a legrosszabb félelmeit. Mégsem érzett haragot. A szemében, amely oly sok mindent láttat már, most egyfajta keserű megértés tükröződött. Maga nem tudja, milyen ez, suttogta, a hangja alig volt több, mint a tűz pattogása. Évekig menekültem, nem csak előlük, hanem a saját emlékem elől. A titok, amit őrzök, nem csak egy bizonyíték, egy átok. Minden nap emlékeztetett arra, hogy gyáva voltam, hogy láttam valamit, és nem tettem semmit. A könnyek végig gördültek az arcán, de nem a gyengeség, hanem a felszabadulás könnyei voltak. Azt hittem, ha láthatatlan maradok, túlélem, de a láthatatlanság csak egy másik börtön. És maga meglátta engem. A vallomás mindkettőjüket lemeztelenítette, felfedve, hogy mindketten ugyanannak a múltnak a foglyai voltak. Egy mély lélegzetével Eszter felállt. A mozdulata kimért volt, szinte szertartásos. Belenyúlta a kabátja zsebébe, és előhúzta a megsárgult, összehajdogatott levelet és a kis kopott kulcsot. A kincset, ami az átka volt. Lassan odalépett a férfihoz, a köztük lévő távolság minden lépéssel csökkent, a levegő pedig szinte szikrázott a feszültségtől. Nem nyújtotta át a tárgyakat, hanem megfogta Clay kezét, és a tenyerébe helyezte őket. Az ujjai egy pillanatra megpihentek a férfi bőrén, egy törékeny, de visszavonhatatlan köteléket teremtve. Ez tönkretette az életemet, mondta halkan. A hangja megremegett. Vedd el, nem akarom, hogy a tiedet is tönkretegye. Ez a gesztus több volt, mint a bizonyíték átadása. Ez volt a bizalom legmagasabb foka, a teljes megadás. Eszter átadta a múltját, a félelmét és a reményét egyetlen férfinak, aki egyszerre volt a fogvatartója és az egyetlen szövetségese. Clay a tenyerében tartotta a levelet és a kulcsot, a súlyuk szinte égette a bőrét. A küldetése, ami évekig hajtotta, ami áthozta egy óceánon, most egyetlen törékeny papírdarabban és egy hideg fémdarabban testesült meg. De már nem érzette a győzelem diadalát, sem a bosszú édes ízét. A szeme Eszterre szegeződött, a lány könnyes, de bátor arcára. Abban a pillanatban a világ összes igazsága és bizonyítéka jelentetlenné vált. Lassan, óvatosan letette a tárgyakat a közeli asztalra, mintha egy szent ereklét helyezne el. A mozdulattal feltette a múltat, a bosszút, mindent, ami eddig elvászatotta őket. Aztán felemelte a kezét, de nem ragadta meg a lánt. Az ujjai gyengén, szinte kérdően érintettek meg Eszter arcát, végig simítva a bőrén, letörölve egy könycseppet. A gesztusban nem volt birtoklás, csak végtelen gyengeség és tisztelet. Eszter nem húzódott el, lehúnyta a szemét és beleborzongott az érintésbe, amely nem követelt, hanem adott. A testét elárasztotta a melegség, feloldva az évek alatt felgyűjtött félelem és bizalmatlanság jegét. Clay lassan közelebb hajolt, és az ajkuk találkozott. A csók halk volt és gyenge, nem a szenvedés, hanem a megváltás csókja. Íze volt a tűz füstjének, a sós könnyeknek és az alföldi éjszaka tiszta hideg levegőjének. Ebben az egyetlen hosszú pillanatban a múlt minden fájdalma és sérelme semmivé foszlott. Nem volt többé cowboy és koldus, vadász és zsákmány. Csak egy férfi és egy nő, akik a világ elől elrejtve egy magányos tanya csendjében végre megtalálták a békét, nem egy helyben, hanem egymás karjaiban.
A megadás teljes volt, a feszültség pedig feloldódott egy olyan mély, mindent elsöprő szeretetben, amely mindkettőjük számára új és félelmetes, mégis elkerülhetetlen volt. A pusztai tanya csendjét a hajnal első félénk sugarai törték meg, aranyra festve a levegőben szálló porszemeket és a két ember arcát, akik a kihúnyt tűz mellett virrasztottak. A törékeny béke, amit az éjszaka hozott, egy új, félelmetes valóság küszöbén lebegett. Clay volt az, aki először mozdult. Felállt, és a mozdulatában nem volt többé a ragadozó feszültsége, csak egyfajta mély, lemondó nyugalom. Eszter szemébe nézett, és a tekintete tiszta volt, mint a fagyos alföldi ég. Van egy tervem, mondta halkan, a hangja már nem parancsolt, hanem kért. A levél és a kulcs, nem a bosszúra fogom használni, feladom magam. Cserébe a testvérem szabadságáért és a te teljes biztonságodért. Ez az egyetlen módja, hogy véget érjen, hogy te végre szabad lehess. A szavak a levegőben lógtak, egy önfeláldozó vallomás, egy férfi utolsó, kétségbeesett kísérlete, hogy jóvá tegye a hibát, amit elkövetett, még akkor is, ha ez a saját szabadságába kerül. Eszter felállt, a teste megfeszült, és a szemében, amelyben tegnap még a megadás könnyei csillogtak, most egy dacos, harcias tűz gyúlt. Lassan megrázta a fejét, a mozdulat végleges volt és megkérdőjelezhetetlen. Nem, mondta, a hangja erősebb volt, mint valaha. Nem fogom hagyni. Ez nem igazság, ez csak egy másik börtön, egy másik fajta menekülés. Oda lépett az asztalhoz, és felvette a levelet és a kulcsot. A tárgyak, amelyek eddig az átkát jelentettek, most fegyverré váltak a kezében. Visszanézett a férfira, és a tekintete már nem az áldozaté volt, hanem egy harcosé, aki végre megtalálta az ügyet, amiért érdemes küzdeni. Maga nem érti, évekig voltam láthatatlan, de már nem. Ezt nem egyedül fogja végigcsinálni. Ezt együtt fogjuk végigcsinálni. A te igazságod és az én szabadságom ugyanaz az út, és ezen az úton egymás mellett fogunk sétálni, nem egymás mögött. A hatalmi dinamika végleg megfordult, a megmentett lányból egyenrangú szövetséges lett. A visszatérés Budapestre nem a menekülés sötétjében történt, hanem a reggeli napfényben, amely megcsillant a Dunavizén. A fővárosi törvényszék monumentális szürke épülete komoran magasodott föléjük, de már nem a félelem, hanem a végső összecsapás szimbóluma volt. Ahogy elindultak felfelé a széles márvány lépcsőn, a kontraszt fájdalmasan éles volt. Már nem egy rongyos koldus és egy rejtélyes cowboy voltak, hanem egy férfi és egy nő, akik kéz a kézben néznek szembe a közös múltjukkal. A sajtó már ott várta őket, a kamerák vakúi villogtak, a kérdések záporoztak, egy ragadozó falka, amely a botrány szagára gyűlt össze. Clay ösztönösen Eszter elé lépte volna, hogy a testével védje, de a lány finoman megszorította a kezét és nem engedte. Felemelte a fejét, a tekintete egyenesen a kamerákba furródott, és a félelemnek nyoma sem volt benne. A láthatatlan túlélő kilépett az árnyékból, hogy visszakövetelje a nevét a világ előtt. A tárgyalóterem folytogató csendjében Eszter hangja tisztán és erőteljesen csengett. Nem volt benne többé a múlt suttogása, sem az áldozat bizonytalansága. Elővette a levelet, a haldokolő férfi vallomását, és felolvasta. Minden szó egy szög volt az igazi bűnösök koporsójába, egy kalapácsütés az igazságtalanság falán. Elmondta a saját történetét, nem megmentegötözve, hanem tényeket közlőve. Lemeztelelítve a hazugságok hálóját, ami tönkretette az életét. Nem csak Clay testvérének a nevét mosta tisztára, hanem a sajátjat is. Clay a padban ülve nézte őt, és a szívét olyan mély, elsöprő érzelem árasztotta el, amelyre nem volt felkészülve. Nem büszkeséget érzett, hanem alázatot. Egy királynőt látott a tanúk padján, egy nőt, akinek a lelkét nem tudta megtörni sem a nyomor, sem a megalázatás, és akinek az ereje most mindkettőjük a szabadságba vezeti. Ez a nő volt az ő megváltása, az ő igazi küldetése. Amikor kiléptek a törvényszék épületéből, a téli nap áttört a felhőkön, és meleg fénnyel vonta be a teret. A kíváncsi tömeg morajlása elhalkult, a megvető tekintetek helyett a vonakodó tisztelet vette át. Szabadok voltak.
A múlt árnyai eloszlottak, és a jövő, mint egy tiszta fehér lap, ott terült előttük. Clay megállt a lépcső tetején, és gyengén Eszter felé fordult. Nem szólt semmit. Lassan felemelte a kezét, és megérintette a lány nyakában lévő apró ezüst medált, az egyetlen emléket a régi életéből. Ujjai finoman végig simoltak a kopott fémen, majd odahajolt, és egy halk, gyenge csókot lehelt rá. Ez a gesztus többet mondott minden szónál. Nem csak a jelen Eszterét fogadta el, hanem a múltját is, a szenvedését, a túlélését, mind azt, ami azzá a törhetetlen nővé tette, aki mellette állt. Ez volt a végső jóvátétel, a csendes fogadalom, hogy soha többé nem lesz egyedül. Lassan elindultak lefelé a légcsőn, kezük szorosan összefonódva, és belevettek a város lüktető életébe, amely egykor kivetette őket magából. Nem néztek hátra, mert a múlt már nem volt többé börtön, csak egy történet, amely elvezette őket egymáshoz. A jövőjüket még nem írták meg, de most már együtt fogják, egy olyan bizalomra és igazságra építve, amely a legmélyebb sötétségben született. A cowboy és a koldus története véget ért, hogy egy férfi és egy nő közös élete elkezdődhessen. Ha Eszter és Clay sorsa a te szívedet is megérintette, írd meg nekünk kommentben, melyik pillanat volt a legmeghatóbb számodra. Oszd meg ezt a videót, és tarts velünk a következő történetben is, ahol a sors újra bebizonyítja, hogy a legnagyobb sebekből is a legigazabb szerelem fakadhat, és a remény még a legreménytelenebb helyzetben is utat tör magának.